magyarok! Az a magyar, aki nem fél, ha küzd ellenséggel, ki a honért védőkarját nyújtja űrszívével. Az a magyar, kinek a nagy virágon egy kívül szíve nem lehet nyugodalmat, csak itt lelont végül. Fiókomban őrzött operettecskét egy napon húsvér színészek, húsvér nézők előtt kelthetik életre, ráadásul ilyen impozáns környezetben. Köszönet az országgyűlésnek, hogy támogatta, hogy megvalósuljon egy régi álmom, hogy
egy estére a parlamenti színházzá változhassék. Köszönjük szépen! Hogy miért volt fontos ez az álom? A színház az egyik legkifejezőbb eszköz egy ország építésére. Légsúlymérő, amely egy ország nagyságát vagy hanyatlását jelzi. Finom érzékenységű, minden ágában a tragédiától a bohózatig jól irányított színház képes néhány év alatt megváltoztatni egy nép fogékonyságát. Én úgy érzem, hogy mi mostanra megváltoztunk. Megvívtuk harcainkat másokkal és önmagunkkal szemben. Talán nem nagy képűség, ha azt mondom, hogy Árpád fejedelem óta nem volt ennyire egységes a magyar nemzet, mint ma. És ugyan mi is fejezhetnék így frappánsabban egy állam egységességét, mint az, hogy fennállásának kisebb mondom hányadik évfordulóján az országházban, színházzal ünnepel. Semmi. Mindjárt tudjuk, hogy évfélkor új időszámítás kezdődik. Amikor a tűzijáték első fényei visszatükröződnek a Duna hullámfodrain, hazánk végleg elcsöndesül. Mármint nem úgy, a tűzijátéknak természetesen lesz hangja, hanem hogy ez egy közös belső béke. Tehát úgy belső, hogy közben összeér, hogy bennem is van egy béke, és benned is van egy béke, és innentől kezdve nincs miről beszélni. Elcsöndesülünk. És amikor ezek a csöndek összekoccannak, hangtalanul nem kérdezhet, ezt úgy kell képzelni, hogy ez egy csöndes folyamat. Tehát, amikor a magyar béke csendjei összecsendülnek némán a tűzijáték zenéjére, most akkor testvér része minden magyar, és felsír a nemzeti csend. Ez a csend pedig ápol és eltakar. Ennek a csendnek mi vagyunk az anyjai, az édesanyjai. Mindenki egy kicsit megszülte, és erre büszkék is lehetünk. Igen, mint anyák és apák. Persze az apák nem szültek, de arra akarok kiukatni, hogy egy csendet nem elég megszülni. Nem elég megszülni, hanem vigyázni is kell rá, hogy nehogy megszólaljon. Mert egy beszélő csend ellentmond önmaga csendcsövének. A magyar béke csendjét tehát táplálni kell. Jogosan merülhet fel a kérdés, hogyan? Hogyan tápláljuk a magyar béke csendjét? Mik azok a tápszerek, amikkel táplálni tudjuk? A válasz egyértelmű. Nemzetünk kultúrája és egyéb más művészeti ágai. A legjobb csendtápok. Tehát a kultúra őrzőinek mára fogva van egy díj, amely mint egy megalapításra került a mai nap folyamán. Igen, köszönöm szépen. Köszönöm. Ezzel a díjjal szeretnénk meghálálásra készíteni magunkat a kultúra csendjének megőrzésére tett szolgálatainak megköszönése gyanán. Köszönjük szépen ezeknek a művészeknek. Különösen roppantó fontosnak állt a díj, amit a díj kuratóriuma, amit a díj odaítéséről döntő kuratórium, amelynek jól magam is tagja vagyok, mármint a színházi dolgoknak. Tehát a fiatal, hogy igenis egy pályakezdő hasamra ütök színész, az legyen elismerve egy ilyen díja. Mert ezt a békés csendet csak akkor tudjuk fenntartani, ha 10 év múlva is lesz ez a békés csend. Ezért kellene fiatal csend őrök. Na, engem ért a megtisztelő megtiszteltetés, hogy a csendőre díjat színházi kategóriában elsőként átadhassam egy pályakezdő operettista színésznek adhassam át. Odaadó hagyományápolási munkájáért, a magyar kultúráért tett véréért és verejtékért kapja
Az Árpád térnyen is a ragyogó Árpádja. Kedves barátom és kollégám, a tűzről pattant aranyforkos Bácsarlási János. Kezdődik a mulatság, hogy asszonyok bátran. Legyen a daltól és tánctól hangos az eljövendő nemzeti csend. Köszönjük! Na, kedves kollégák, remélem, hogy egy kocintás még nem tartott. Márta, hozzá tesszük egy jól érkezőség. Úristen! Jó, a bal. Nagyon szép volt. Köszönjük szépen. Direktor úr, akkor mi behozzuk az asztalt. Jó. Márta, maga Sánka! Miért? Akkor futásodok el a pezsgőket, jó? Jó, lányom. Jó, lányom. Te meg már egy nőcsi bekedjen. Hanem kettő. Ferenc, hol vagy a csend? De csodálatos is voltál ma. Te, Árpádok Árpádja. De voltál a csodálatos. Ugye? Igen. Kapacilok a kapacilja. Nem. Jancsika! Engem meg, hogy nagyon tagad a mellem, já? Enyém is. Gratulálok, van, barát is voltál. És a békem most szerintem nagyon megvan. Persze, az én unokahogom. Az én vagyok. Igen. Mátyás, hogy egyszer hadd köszönje meg, én erre egyáltalán nem számítottam. Na, mutass csak, mi ez? A díja, Mátyás. Csendő lett az én komám. Bácsarlási János, a csendő, ének. És itt az én szám is. Na jó, a következő bemutató Sámmel neked Pezsgőre várva! A legjobbat még nem is tudod, Jancsikám. Én sem. De. De? Mit? Jó, akkor az édesek előtt el, ahogy jöttál, hogy Jancsik állatok, hogy gondolom már. Jancsikám, hogy értel, hogy valam erre légy. Erre járvos. Jó, de erre még visszatér. Jó. Mondd meg, minden rendben lesz. Minden rendben lesz. Direktor úr, az avarok is vehetnek? Az avarok vehetnek, kólya, de a magyarok meg innyér van. Annyira iszkulok. De az én ötletem volt. A János! Mi van velem? Na, közben gyűjjünk össze! Szállj nekem egy szárazat, jó? Hozzatok magatokat! Én van! Mindenki jön a pezsgő? Bácsus, én! Ma este! Igen, mindenki! Cigányok, elviszak? Cigányok, zenélek! A fegészség! Na, és figyelmet kérek szépen! Igen! Tóztad! Igen! Köszönöm, Kólya! Köszönöm! Életem egyik leg, hanem a leg. Nagyon jó volt ez a próba. Amit próba folyamat. Nagyon sokat gyarapodtam. Nem hiszem el? Végül egy teljes néhány tudod, de nem ez a lényeg. Köszönöm. Köszönöm szépen mindenki. Különösen köszönöm az én nagyszerű unokaadomnak, Marvinnak. Köszönöm Árpádnak, Jánosnak, hogy egy ilyen prémán meghúzta Árpád évét, köszönöm. És még a statisztáknak is köszönöm, ja, igen. Mert ők is azért. Fantasztikus. De engedjétek meg, hogy még miért így nagyon neki mennénk az estének. Hadd jelentsem be, itt így a nagy plénum előtt, hogy János. Igen? Én ezt tudtam. Mit? Igen. Hát igen, hogy a csendőre vé mellé pénzjutalom is jár. Még hozzá nem is kevés. Arra pont elég lesz, hogy megvegyék a házat. Mátyás. Milyen házat? Hát, Dan, ne beszóltam magad. Te igen. Jó, de ezt én biztos, hogy sejtetted. Na, mit? Hát, hogy összeköltözünk, János. Édesem. Hát, hogy mit tettem? Hát, ilyen meglepetés. Már is. Lesz a Márkás, hogy is nézzük meg egy kis fészkünket. A fonyolót megelőreztem, Jancsikám. Az durva. Nem értem. Nem értem. Figyelmet kérek szépen. Figyelmet. Tóth Tergés. Csak.
valami mit az Márta? Mit tessék? Márta? Hozz a gyűrűs pest! Tessék! Basszom ma már, bocsánat! Jó! Nem van! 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 Nem
fogsz. Nő kell nekem. Azt akarom,
ezer éves bújjaparja a tiéd is. Képes lennél megtagadni a leigázott ősi emlékét? Én nem igázok, Karcs! Nem igázol, csak éppen a magyar bácsavási János itt honfoglal a fejedben a bíjai jelmezében, te meg nem tudod kiverni. Aki magyar, az is marad. Magyar is ember! Nem ember magyar! És a nevét adja ahhoz, amit ma iszak a beteljesül. De nem a bácsalmási építi a falat! És mégis ott fog állni éjfélkor az ön néven a tűzijáték fényében, amikor az utolsó téglát beillesztik a falat. És tapson meg! És csendben marad, és nem szól semmit! Őrzi majd a nemzeti csendet. Tudod, te miért ne rángasd nekem a haladat, rángasd nekem a haladat. Tudod, te miért szakol, Léna? Nem értek el. Tél lesz, Léna. És csend lesz, és hó lesz, és halál. Csend lesz, mint szokott a vész előtt, és akkor el fogják felejteni azt, hogy volt egyszer egy avar ország. El fogják felejteni azt, hogy ők is jöttek valahonnan, és hogy rajtuk kívül más népek hazája is a nagy világ. Bácsalmási! Csak egy színész! Érkesek, hogy cinkos a kivém a léna! És akkor mi is jelentkeztünk ebbe a darabba? Mi is tavisszáltuk a Máltás térnyelésébe, akkor mi is cinkos, vétkes nénák vagyunk, mert hogy van ez Baján Károm? Azért vagyunk itt, mert ami meg tudom, hogy készülök! Becsük léna! Aszra! Ez micsoda? Most a pocsos pillanat. Nyugod meg, ne! Ez... Ezek a rudak! Ezek... Fülgyertyák! Mi az a fülgyertyák? Hát, az olyan, mintha dinamit, csak... Minden... Minek neked ennyi fülgyertyák, Karcs? Azért csak meg nagyon hallok, azért? Segítsek összeszedni a rudakat! Kussal már ki a könyörgöm! Az az időzítő, nem a tiéd? Nem! Mit bánulsz, mint borgyom, az ukafura, megy már 5000 át kilóra, és indulunk. Már is. És vissza se jövünk. A bácsanás hiámast pedig kivered. Soha többé nem látják a kérdést. Károly! Ella? Szeretem. Nem. Már csak 4 perc! Van ott valaki? Sehol senki!
Itt egy javar! Gyere, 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 gyere! Álljál meg! Állj! Szia, bocsi! Jó kívánc! Hello! Először is gratulálok a premierhez, nagyon jó volt veled együtt dolgozni. Szóval, gyerekek, nem akarok pillanatot venni, nem láttátok a sámát, mert így kívánc. Legény bucsúan folyamatban! Zárt fölül! Akkor nem az asszisztencia az, meg elmegy a picsába! Rá, nő kell nekem! Na, akkor most nem csókolod, hogy én csókoljam, meg vagy a Pignicki! 3:30 Ahol a 7, ugye? 8 Annyian vagytok, mint az oroszok. Szóval, gyorsan felvázolom az alaphelyzetet. Szóval az a szituáció, hogy én se fogtam föl, de megkérték a kedves mérted is, hogy a srácok improvizáltam nekem itt egy legényt. Tiktak, János, tiktak! És kaptam egy ilyen hülye feladatot, hogy 10 perc alatt csókolóznak 10 fiúval. 91 volt, mindegy, és hogy kéne még egy segíteni el nekem. Ja, nem kell nyelv meg semmi. Nehogy is ne, de... Nyelvében én a nemzet vagy. Elég a szájhoz. Segítesz? Ha meg nem, akkor nyeri. Akkor sétáló János. Na? Jó. Jó. Akkor jövök, jó? Álljon meg a nászmen! Szerenádot? Énekeljünk már el a szerenádot. Ja, jó, János térdel és kezében másfél percet. Utána az előbb még három volt. Színpadi idő jár. Sűrű. Szerenádot. A csítári. Tudom, hogy ez a szerenádot. Akkor nem tudom. De hogy nem, János. Jó volna most megállni az ablakod alatt egy éles fájó szerenáddal. Szívem adnám oda hegedűnek, a szívem melyből új és vágy zokog. Lopjon szívedbe enyhe bánatot, és ószabályat ne járván röpülget. Ott szűz álmodban halkan, édesen nem sejtve, hogy könny az, amit ejtesz álmodban, mit reggelre elfelejtesz. Sírasd el az én szülött életem. Abból nem lesz szalonna, János! Ide vettem az oroszlát is, gyereke! Jó! Akkor most az van, hogy a Nemzeti Legénybúcsúi Bizottság Pest megyei kuratóriuma visszavonul, hogy kitaláljon valami mocskos ordinári feladatot annak érdekében, hogy a Bárcsabás János ne legénykedjen! Élmény volt úr rajta. De most itt maradsz és nem hallgatózol! Mert megszúr a micska! Mi a kibálat? Hát egy évszázadnál hosszabb ez a nap. Na, mi van? A néma avar írta és rendezte Francis Ford Coppola. Tudod, ha iszunk is meghalunk, ha nem iszunk, úgy is meghalunk, hát akkor már jobb mindig is úgy meghalni, nem igaz? Na, egészség. Ez egyébként a platonokban van, Csehov. Játsztam még régen. Porfiri glalójelet. Egy szenilis lény bolond, aki próbál megősülni, de teljesen elmentelődik az élet. Semmi sem sikerül neki. 24 évesen elég könnyű volt eljátszani amúgy. Éjjel a független színház. Hát ugye én is a
voltam már mindig itt. Én sem voltam mindig a bácsó, a másik Örbi Bán János. Mindenki jön valahonnan. De hát az akkor volt, most nem most van. Esküszöm neked, barátom. Én ma este kis újból kiráznám a glagójelet. Komolyan, 27 éves vagyok. És nem, hogy elment mellettem az élet. Így ment el. Tudod, csak úgy történnek a dolgok. Mint hogyha nem is én dönteném el. Itt van ez a polárka eskült. Ez is csak úgy legugult. Mint hogyha nem is én akartam volna. Ezt pont én akartam, de érted. Biztos érezted már te is úgy, hogy ott állsz a keresztüknál. Állsz bele a nagy világba. És mehetsz jobbra, mehetsz balra. Csak úgy frontálisan. De mintha nem te döntenéd el, merre indul. Nem te mész, hanem az út jön. És akkor mondhatod neki, hogy ne úr, ne gyere. Annyit sem mondtál, fapapucs, és minden eldől. Itt van például a Ruth Marvin. Szép. Kedves. Okos. Hát okos. Nem tökéletes, de hát ki nem. Én az Árpád térnyerése előtt nem is ismertem. Sőt, tovább megyek, ő se ismert engem. Aztán a Marvin akarta nagyon, hogy mi, meg a Mátyás. Én nagyon akarta, hogy mi. Egyébként meg ott a honfoglalás környékén van a kutyállásra. Tudod, 5. jelenet, Leleckei hágó. Takarás. Most férfiak vagyunk egymás közt. A Marvin lekapott, ennek 3 hete, most meg elvesz férjük. Nem rá vagyok ide, és ne érts félre csak. Hol vagyok ebben a történetben? Én minden csak hagyok. Közben meg elhull a virág, elirambik az élet. Olyan az életem, mint egy boldog szomorúval. Itt eldalolok, az bánat könyv ezen az orcán. Ifjú fiat hullajtja, te vér Magyarország. Minden elmúlt álomért egy csepp valóság földre hull, és itt áll, ifjú fiad látod, álmok nélkül hogyan boldogul. Néha gyötrő, néha lázas, néha kínzó, halálmázas. Éjszakákon csend titokban azt keresem, hogy ki voltam. Néha az ég közepén megállok, hová hulltak le az álmok. Hol van minden régi kincs? Hol van minden, mi már nincs? Te véd országom, álom ország, nincs egyebem nékem. Én nem otthonom mégsem. Majd úr,
bácsa a másik János. Figyelj már! Itt volt az előbb, hogy néma akar. Nem volt. Hát nem mondom, hogy volt. Itt állt, ahol te. Egy visszahúzódó, avar, statiszta srác. Implementáltam neki egy órát. Én még szerenádot is adtam neki. Hát én még meg is... Egy pillanat, akkor bocsánat, akkor szevasztok, etnikum!
az egész cigányzenekar nevében. Kálmán urat és bájos kísérőjét. Látok meg, ha örvetek. Doktor habilitált kalányos felem. Látok meg, ha örvetek. Sosra versenel az. Látok meg, ha örvetek. Én sem csupolom. Akkor most, hogy így hip-hop feloldódtak az etnikai feszültséget, megfognád a jurtát? Két évvel ezelőtt meg nem gondoltam volna, hogy egyszer ezt élek tőlem, de szívesen. Thank you. Etus. Szia. Szia, Etus. Annyi hiányzott már a szarkazmusod. Az igaz mondó, Etus. És te még a pályán vagy, már csak tüntetsz? Az is bolond, aki színésztél lesz ma Magyarországon. Én úgy tudom, hogy a régiek között is tud a János mellett színésztél. Én is a János. Hányszor megbánta már ezt? Etus, ez nem a pácsom másik? A János? János! A bácsa másik! Roli! János! Szevasz János! Szevasz! Hát ez a Jánosikán! Szevasz! Hát ez abszurdum! Hát ez abszurdum! Jánosikán! Nagyon hülyén nézel ki Jánosikán! Azt kell mondjam, János, rajtad is meglátszik a kor, amelyben élünk. De meg gyönyörű vagy, Etus, komolyan. Hát tisztára, mint egy nő. Ugye? Hol van az a, az a sárga pikachus pulóver? Igen, meg a csizma. A sárga új csizmára. Szükség nagyúr, belóta. Inkognitóban vagyok. Hát én inkább estének mondanám. Hát, hát nem is az, Jancsikám, de te! Köszönöm, kérdésed, igen. Hát de mióta vagy, vagy hogy? És most komolyan vagy jelent? Ja, nem csak premierem volt. Te benne voltál a nemzeti szuperprodukcióban? Nem csak, hogy benne, hanem cím szerepben. Jézus. Most még csak Árpád, ezért nem. Rolikám, Sámán, ne abban zsáltál! Jancsikám, pénz beszél rolyunkat! Jó, most elcsönni ezzel az izére, hogy ez mind ennyire gáz, meg meg faszom! De egy hónapra többet keresek, mint az alatt az öt év alatt, amikor egyik nyomadtuk a magas művészeket! Jó, nyugi! Nagyon már kifejlettem a véletlen. Most meg? Az etelpezi képviselő úr személyesen hívta meg a Sámán visszatér című kis szösszenetet, bizony, mert hogy nősül az unokahoz. Valamilyen Marvin. Rút! Te ismered a Rút Marvint? Én nem csak, hogy ismerem a Rút Marvint, hanem engem jegyezt tettetett el magával. A feleség? A Marvin. Na várjál! Ezt most úgy érted, hogy feláldozzál a teljes morális és művészi függetlenségedet. Borgul beházasodsz egy a kormányhoz közeli párti képviselő színi direktor családjába, aki ráadásul autoritár módon átvigyed az alapvető európai értékekre. Igen, Etus, úgy értem. Hát akkor János, elvesztettük! Éjjel a nagybetűs élet, Jancsikám! Éjjel, meglátod! Annyit sem mondasz, hogy papapucs, és már minden eldől. Jönnek a gyerekek, a nyugodt nyászpolgári élet, családérvének a mamánál, úszógumi egy-két év, már a nyugdíj, unokák, hintaszék, pokrós, pipa, és végül az a nagy büdös elmúlás a jó tudattal, hogy 27 éves korod után nem csináltál semmi más az ég egyadta világon, csak eljátszottad az unalmas férj szerepét ebben a hülye világban! Úgyhogy ennek a cincsunk, egészségükre! Jancsikám! Mi van, valami rosszat mondtam? Jancsikám, mi van? Nem tűz maradéktalanul boldognak. Te itt áll, János? Hogyan legyek boldog, Rolikám, amikor nem vagyok az? Jaj, Jancsikám, ne vedd már annyira komolyan az életet! Hogy hagyom az élet, és úgy érzed, hogy véget lép egy lépést hátra, komán! Keresd egy helyet távol! Nézd a kankesz atyáról! Vannak tragédiák, de könnyek nélkül
szája fején. Mely mellett a gond ez kis folyó? A tenger térnyerése, csak nézőpont kérdése. Tán róla föld megfolyó, a félet szív tanárba síró. Aki nézi, nevet rajtuk, a gond ez túl magyarul átkiált. Hogy színház az egész világ, bár vannak tragédiák, de könnyek nélkül nincsen nevetés, nevetni pedig tudni kell, és egyszerű a múltja, semmi más. Légy komédiás! Értem én, Roland, bárcsak ilyen könnyű lenne, csak hogy az élet az nem egy operett. Gyűlölöm az operett! Magyar. Avar. De nem, csak statiszta. Avar.
Mármint effektíve? Avar! Várj! Avar, avar a statiszta. Avar! Szóval bajánik avarok! Avarok? Igen! Igen. És ezért nem enged senkit a húga közelébe, mert avarok? Ahhoz túl sokat csalódott már a bajánkára az életben is. Még többet a magyarokban. Hát akkor nem tudom. Hát nem tudod. Nem tudod. Nem tudod. Nem tudod. Ne ideges is már fel, Jancsikám, mert nem tudod. Szereted ezt a bajánlinát, vagy sem? Szeretem. Nem ezt kérdeztem! Szerelmes vagy belé? Igen. Akkor megy oda is, mondd meg neki. Na, Baján Károly nem... A Baján Károly van az episzelit! Soha. Lázadjon. Te képes lennél cserbe hagyni egy koi kollégánkat? Aki végre a saját... Aki most akarja... Volt az életét most akarja nyugászni. Na ugye, segítsd! Köszönöm, Etus! Helyesen! Szóval, az Etus beszélgetni fog a Baján Károlya, az életet... Etus, megoldom! Amíg te, Jancsikám, megkeresed a Baján Lénát, odállsz elé, megnézel a két szemébe, és elmondod neki, hogy szeretlek Baján Léna. Roli, nem tehetem, hát mi lesz a Malvinnal? Semmi gond, a Malvint rábízzuk a jó öreg taksóra. Miért ki az a taksó? Nem
Ti is. Kelt a lap. Oké, Sámán tanítvány. Szűrkület este. A címe, kérem tisztelettel, Rígus. Akkor elkezdem. A dobom, ez még kellene. Léna!
Léna, hol vagy? Én vissza a sötétre, megyünk a Léna, szerelmére, hol vagy? Hallom, hogy te szuszogsz itt az asztal alatt, ezek közül megismerem a szuszogásodat. Bocsánat, hogy olyan bunkó voltam veled, az előbb csak igazam volt. Erre tényleg nincs időt. Keep on, oh my God.
azért mentél el, mert elmondtam, hogy ma bar vagyok. Azért mentem el, mert megértem. Attól, hogy ahol vagyok. Attól Károly megszerettél. Ezt most nem értem, hogyha megszerettél, akkor mit a vihetél meg? Károly, 28 éves vagyok, és nem tudok szeretni senkit. Te voltál az anyja az életemben, aki eljött érte, aki vigyázott rám, aki teljesen odaadta magát nekem mégis. Amikor megölelt, hogy én drága anyja, akár megcsapott a szárnyai rabar zsírszaga is elmondott. Ezt hogy érted? Beteg a világ, Károly. És amíg meg nem gyógyítom, addig hogy mernék én szerelembe esni? Már épp akkor az utolsó fés a helyére kerül, és az oszlepő teljesen körbeveszi, majd a nemzeti öntudat bedobol, és tudod, mi lesz akkor, Károly? Csend és hó és halál és senki sebe, és teljesen elfelejtik, majd nem csak a magyarok ilyen nagyvilág. Hát hogy várhatod el tőlem ebben a világban, hogy boldogan andalogjak veled a városligetbe, hogy feleség legyek, aki főz most takarít, és tönkre teszi egy ember életét azzal, hogy megszülik! Neked a világgal van bajod, és nem az avarokkal? Persze, Károly, nem bajod az avarokkal. Értem, mondtam el mindezt, akkor meggyógyíthattuk volna együtt a világot, és akkor nem kéne egyetlenül meggyógyítanom. Igen, beszélsz olyan zavaros egyetlen. Ígérd meg nekem, hogy ma éjfél előtt elvisz innen. Miért mennék? Könyörgöm, ígérd meg nekem! De miért? Csak keressük meg a húgomat, és gyere velünk. Jó? Jó! Egy feltétel van. Baján Károly, itt tedd le nekem a nagy esküt, hogy megengeded a lénának, hogy beszéljen a szerelmesével. A bácsalmási János, semmi értelme, miről beszélsz? Beszélgetésben minden majd bele semmi. De most minden perc számít, hogy... Hova siet, Károly? Siessek, ha sietni a kedem, jó? Károly, ismered még ezt a hangsúlyt. Milyen hangsúlyt? Aj, Károly, tudod, miről beszélek, ez a tipikus, fel akarok robbantani egy bombát a parlamentbe, de nem akarom elmondani senkit. Károly! Károly! Jó, bele akarok tenni, amikor az elkenyeredt a bombát! Na, akkor szépen elnéz, kapcsolat. De, nem. Tudod, hogy mióta tervezem? Nem értek, ez nem megoldás. Pont mióta nem mentél? Aj, Károly, ennyi, te se lehet szabad. Ne! Ne avarozz nekem, jó? Nem nyitok vitát! Most éppen elnéz. Határtalanítod a szent kenyeret. Már keresünk, hogy oda beszélgetett a bácsom elsőből, és talán mindenem túlélik ez a dátum. Jó, egy beszélgetés, de utána elmegyünk. Utána? Elmegyünk. Jó. Keresik meg a húgomat. Thank you.
Barátságban! Most, hogy kicsit több a fény, egész más megvilágításba került a parlament. Hát magáskának is sokkal jobban áll a láthatóság ma. Miért? Sötétben nem tetszem? De csak akkor nem látom valamit. Tancsony, ez a legszebb bók, amit valaha hallottam. Ó, és ez még csak az előétel. Nem ér vacsorázni hozottam. Nem, Marvin. Jaj, de romantikus. Marvin, én elraboltam magát. Ó, de mit fogsz hallani a nagybátyámat, a férjem? Még nincs férjem, Marvin. Jó, de... Nagybátyám már van. A parlament vadlásáig még az etelközi Mátásnak sem ér a kezem arra. Maga valamiben sántikál, tocsony. Hát lehet, hogy baj van a fülem mögött. Várjon, megnézem. Nem, itt nyoma sincs bajnak. Marvin. Lekésem a sámánsút! Azt erősen kétlen, Marvin! Én? Mert a sámán én vagyok. Jól van, na! Csak izgulok. Mi a baj, Marvin? Nagyon elcsesztem. Az én szívem már foglal, tacsony. Annyira hülye vagyok! A bácsa másik Jánosra gondol, Marvin? Na, tegye kevesebb szer. Ebben a kontextusban. Rá, igen. Értem. Akkor hát, így kell lennie. Valamit mondtam, valami baj van? Marvin, maga szerelmes a bácsa másik Jánosba, és én megértem és tiszteletben tartom a döntését. Marvin, mikor megláttam, s maradt szeme lélekfogó gyanánt hálózta be a lelkét. Nem értem. Szeretem magát! De nem fogok beletorolkodni a boldogságába. A kupola terven keresztül juthat vissza a színházterembe. János már biztosan várja. Sok boldogságot, Ruth Marvin. Marvin? Most tényleg itt hagyna egyedül a padláson? Mi más tehetnék egy ilyen jelenet után? Maradjunk bele. De miért? Azért, mert... Én inkább mégis csak magát szeretem. Amikor meglátok téged, hát én több ki voltam, de tényleg én már ők sem ismertem magam, ugyanis rávagyott az ember. Most álltam, sorsat álltam, én álltam, vagy nem már igazi sávám. Nem az vagyok, akinek hiszel, csak egy fickó a sávám ruhát visel. Nagyobb színű, mint a dobja, szerelmedért magát dobja. Játszom táltos törbe, ha kell, mert magácska kurvára érdekel. Megnézted a szerelmet édes, megnyílt a idézésem, miért?
Tényleg azt hittem, hogy szeretlek, de nem.
Mi nőtől nem óka heve táncolt, csak jelenlővel abacil? Nem, most már ne hívjét kérlek, én most már nem vagyok az egy kis abacilot. Nézd ön! Bölcsön beszélsz, mert intésed annak szól, hogy minket észre hagytam el fejedelmi sátram, átjam a kedvéért, ez utolsó hordod, de halál van inkább! Mégis hiszem, hogy kéz a kézben átkelhetünk még a részek tengerén! Nem, nem, hát ezt már lehet, nem jelni, mert én már nem szeretek, én azt sem, hogy már más szeretem. Bocs. Nem tudám miért, meddig marad égnek a bűszívem, mint állok jót. Ergődik sávának kisítős leszre, s vérbe fúl mindesdő szó. Szerelmem így lőn hát halálnak, és pokolnak martalékhávának. E felmet ember, nem kerülhet ilyen, hogy szíve az végét látál. Hogy így gondolsz arra, ami elmúlt, az tök fontos, és egyben megejtünk. Mégis, ha a legfőbb baj jövőbe néz, bizakodva felejtünk. Mit nekem országunk, mit nekem föl, ha nincs kiért, élnem már benne. Virágok pusztulnak, sérő sivat, rettenet által elűzve. Bolyongék által ez sötét hazán, mint szarvas, kit íjászok hajtnak. Baj van, ha nem van a szívemnek várja, és nem számíthat sem a baj. Nem, nem, nem. Túl reagálod. Nem szeretnek, de egyszer sokan vannak. Igen. Asszonyát, a kétségbeesésnek meredek rejtei! De attól még az én kis Árpád vezére maradsz valahol. Nem ismertem zsír alatt, most lelkem sem szép. Már vénülő szeremben könnyek. De mit elfoglalt, hamu és baj. Neked tán asszony most könnyen. Édesem, Árpádok, Árpádja néz, apuka Balázsa már vége. Szerelmünk szép volt, mint hallgatok. Elállult a vezérét! Gyarló szeme!
nem láthat többé holnapot. Puszta kezem által pusztul el a reszkelem. Szerencsés letétását nem tűrök. Én azt megölöm. Mi? Ne! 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 Várj! Ne! Jár! Ne! Ugyanolyanok vagytok, mint! Mind? Mind.
állandóan fűtik éles fákat. Minden férfi beszél össze-vissza mekkorában. Minden férfi olyan ügyes, illúzionista, hogy ennyi hasznak a nőknek hosszú oldal. Ha
Mi volt ez? Mi volt, Mátyás? Nem értelek. Szerintem nem értelek. Megkapott tőlem az unokahúgomat, az Árpádot! Tudod, te mennyire kellett leszervezni ezt az estét? A töltött káposzta, a pesgő, a gyűrű! A gyűrűket is én fizettem! De te? Te mindent elrontottál! Kérek szépen egy cigarettát! A Malvin hiperventillált! Tűz? Van már akinek tűz? Nálam nincsen. Miért lenne, Jolán? Miért lenne? Te így a beteg állat! Van tűzete? Nincs! Kurva jó! Na, hát akkor mi lassan. Kérek bocsánatot is, Réna!
Sajnálom, hogy megcsaltalak, Károly! Bocsánatot kérek, hogy tönkretettem a húga életét, Ferenc! Elnézést, hogy nem jutott eszembe a szerenád! Etus! Sajnálom, hogy megsértettem a nőket! Marvin! Bocsánat, hogy te szakítottál velem is, Mátyás! Nézd már el nekem, hogy tönkretettem a nemzeti ünnepedet! Mit csináltam még? János, tedd már azt a kardot! Hallod, János! Megőrültél! János! Megőrült! János! Bye-bye.
Csak! Ha most ha engem kérdezted! Akkor a csomkolózás egyen túl van a beszélgetés határában. Károly! A néha egy felmondő. Igen. Én vigyázni fogok a húgára baján. Károly, hozzá legyugodtan. Hát most, valaki most lekárolyoz engem mindenki szemem halottára, akkor hogy fogom magát fogni? Sose károlyoznám meg Károly. Ez most nagyon engem érdekel. Etus, valamivel megegyeztünk. Azt hiszem, hogy elég következetesen jártam el ebben a témában. Megbeszéltük, hogy a Rinácska beszélhet a bácsa Hási Jánossal, de ásóról, kapáról, nagyparakról nem volt szó. Volt? Tudom, hogy nem volt, úgyhogy vegyetek egymástól a könnyes búcsút. 3-2-1. És hagyjuk elvégre ezt a süllyedő parlamentet! Károly! Nem! Statiszta. Na úgy, mindjárt kezdődik a tűzijáték. Jó, csak úgy mondom. A Károlyt azt nem értettem. Ismételni. Károly. A Léna nem akar elmenni. Köszönöm, Etus. A Léna egy felnőtt nő. Igen, csak én vagyok a te bátyád. Igen, Károly. A János pedig a szerelmem. És ez az érzés kölcsönös. Hát tudom én, hogy magyar ember. Még lehetnek érzései, és vannak. És irántam. Igen, csak ezt már nagyon sokszor megbeszéltük. Te is szerettél már magyar nőt, Károly. Van egy zsebid már. Értsétek már meg, hogy nekünk el kéne mennünk azonnal! Ideje volna! Itt maradunk! Az öt rabad, most a 103. De jó! Akkor most kívánt! Hát akkor azt kívánom! De ha kimondod, akkor nem ér! Marta, ezt mindenki tudja! Nem megy! Hát a szomban rá! Az igaz férfi szívében hordja a testvér szeretet nehéz járvát, mely kezdetben édes kín, majd a rész sülte. Idegen kire tele Károly, láthalását láthatót, hajadott tenhugani már szabad asszony állat. Engedd hát kérőjárja. Ha, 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 ha,
csikorgás, ami ez éjszak a szívedbe okálott eddig is. Ő az, hogy a bacil megcsolázza abból által szívem, mely oly gyorsan eltérte, mint reszkető ünői, ha érzi ezt a közeg. És egy igazi árulást nem állt alá tetézni azzal, hogy Ágyára új társaul, megjelent elég sámányát, ki sámánomban választál. Leszarom. Még egy talán. Leszarom. Kardom megmerítém, hallja a szíved, posta kicsit. Mi van? Jól tanulálni. Fájdalmam nagy, akár a búrcsillagoktól szikrázó éjszak a Kárpáta fölött. Mégis itt van egy magyarok, hogy segítő karommal, mely minden törzse bajában ápolá, eltakarja be vészt, mely segítkérű zengzet esergette bennetek. Milyen zengzet? Van egy ilyen szövegrész a darabban. Kinek a milyen a baci? Milyen taksoly? Na! Smájlerem van, mindjárt tűzgált még ez a fasz, pedig itt pompog! Én dobjam ki, Márta? Én. Márta! Lenne szíves. Jolán! Nehogy már egy nő dobja ki! Hanem kettő! Jolán! Térdre!
Én a... Ja. Képviselő úrnak büdös a térdelés! Levált egy porcom! Hello! Metelközi Mátyás! Árpád! Nos, én vagyok itt a... az izé a... minden magyarok fejedelme. Parlamentáris demokrácia. Maga vagy hát, még ha oly hitványom is szólál hozzám, Mátyás lesz. Minden. Jó! Akkor én az Árpád vezérre csókolóztam. Igen. Ti gond nem észni át nemzetünk testét, hogy fejedelmi felségem hívtátok helyre Torrenszt. Gond. Hazánk mi gyötri? Ó, mi gyötre? Nem, most akkor gond vagy gyötre, tisztázzuk ki. Addig ide nem lök. Mátyás, nem mondják el, így jött fecsét. Nem, világos sem. Mi új csapár szólít a magyar népremet? Mi támad államunkban? Éj halál? Lázadás? Nem. Magyarországon ma minden a lehető legnagyobb rendben van. Várj, hogy is kezdjem, hogy magyarázzam? Te még nem ismered hát. Nem tudhatod, mi szegényes a rózsadombi vára. Forgódom én az ágyon, de nem jön a rivált álom. A családom lesz minden éjjel, ahogy az ablakon szerényen nézem. Minden házban fényhomor csendben, és boldogság tölt el itt Budapestet. Látom a szívedben ilyen, te bálnod. Most ki sem mondom pontosan, hogy hányban. Minden rendben, minden működik. Nincs itt ember, nincs ki küszködik. Kedves barátaim, kimondhatjuk talán, hogy megálljunk, mert itt van már a kána állán. Ha a hazugálok apja is szült, aki húlt a karra kézből. A szent vége korában éltek, s lett valami ilyen népből. Ha egyetlen szól szerte az égen, itt megdögés az igazság. A diadalt ültök sem megyek én, hisz győzött hát a magyarság. Na hát, ezt mondom én is. Ez most egy vicc maga. Minden rendben, minden működik. Rönden szívvel érte szép magát. Nincs itt ember, nincs ki küszködő. Szép hát, érte szép magát. Kedves barátaim, kimondhatjuk talán, hogy megálljunk, mert itt van már a tála állalán. Lesz-e itt? Lesz-e itt? Kánoán?
és ne csináljunk már a fesztivált. Mi van? Ideje van a hadakozásnak, és ideje van a békességnek. Jó, mondjátok meg nincs igazat. Nem értem szózatotok. Ez egy vers volt? Most mit nem értesz? Inkapitóban. Egyen bármi látfúvallat, de lelentő az ellentmondás, melyik összetek feszülünk vagyok? Nem. Nincs itt semmiféle ellentmondás. Csak önnek mindig ellentmond. Ez paradoxon van. Pedig mondom. Próbáltad azt a szart, én meg hányszor megöltelem, és egyszer sem vettem észre, hogy az a zavar harcos, akit ledöfök a szerelmem. Mert kár ezen baszkodni. Nem volt rama. De hogy nem lénácska. Finom nem volt róla.
Bajány úr. Károly. Miért? Etus. Károly? János. Megkérdelem, ugye ne gyere fel, mert megcsúszom. Jaj, igen, megcsúszom, bevelem a fejlődött. Mennyi van még hátra? Ez a kérdés borzasztó. Ki sem mondom hány másodperc, de nem sok. És nagyon fog szólni? Hát elvileg igen. Igen. Hát nekem legalábbis ezt mondták meg, azért ez több jó dinamit. Szóval a parlamentnek legalábbis annyi. Ez elég a parlamentre? Jó, ez muszáj. Engem érdekel. Figyelj, így akarod nézni, akkor a robbanás ereje az a robbanószer mennyiségétől függ, onnan meg a reakció egyenlet alapján ki lehet számolni a fejlődő gázok érfogatát. Fáj. Én nem ragadtam fel. Mondjuk még én sem. Szerintem nincs mitől félni. Annyira hülye vettem. Hát ez tényleg mi ötlet volt. De miért? Jánoskám, feltöltem dinamittal a szent kenyeret, mindjárt meg fogunk halni, ez az elég hülye ötlet. De miért? Én azt hittem, ez a végső megoldás. De nem? Rájöttem. Akkor jó. Semmi baj. Azóta közösszek.
leszart egy drón. Mondd, hogy már nem követ minket. Már nem követ minket. Ó, tagsony. De amúgy követ. Nem igaz, hogy nem ér békén. Nem igaz, hogy egyszer az életben nem lehet nyugodtan meghalni. Tudom, a terék sámánya, tagsony! Kivegye a terék sámányának, tagsonynak hűlem egy törzsőzét vala. Segíts fejedelmedet! Csinálj már vele valamit! De mit csinálj fel valamit? Mit? Te ki meg idézét fejedelmi felséget távoli idők hőseért festve. Most könyörgve szólalok eléd, lehelj lelkete varázsbőre újfent, hogy viszontlásom az nagy Kárpátok Szent Pércét, és velük hőn áhítok itt vesem, a valódi agaci. Árpi bácsi, hányszor mondjam még el? Én nem vagyok sámán. Az így léte csupán történelmi anomália. De ez kötel oly mezőkre nem végre... Árpi bácsi, Árpi bácsi! Tudom, hogy régen jobb volt. De a múlt elmúlt. Most meg most van. Árpi bácsi, érni be a mába! Meghasad hát a szív. Meg! De az idő minden sebet begyógyít. Levegőztök? Kicsit hűbi van. Hát már nem sokáig. Még pár másodperc. Hőleadás közben felszálló légmozgás van, amit előszeretettel használnak ki. Mármint a vércsik. Ez a jelenség persze minden épületnél megfigyelhető, de a parlament nagy kőtömege kontrasztban áll a Duna vizével, ezért így ez itt jobban érzékel. Szerintem fecskék. Ennyi kis vöcsök, mert a végtelesztettőjések vagy. Ha leszáll a közelék, az végtelenbe jut. És vége láthatatlan csillagai lennek lassú táncok, mint világ ez világ. És minden belemorít, az léne bakta egy. Hát ja, magyarázom. Wow. Hát itt vagytok, miért nem szóltok? Már azt hittük, hogy eltűntetek. Unák. Talán ő. Unák. Metonémia. Hoztuk töltött káposztát. Meg van söckő, pesgő, boci, amit akar. Nem ugrok egy cigiért. Nem volna rossz. Augusztus 20-a van. Vagy csak kérlek. Rossz is kérlek. Augusztus 20-án zárva vannak a boltok, gyagyás. Nem a szomorkodtok, hogy mi a péklapát? Én nem. Én tökre hiszkodok, hogy mi lesz. Merobban az agyam. Jó van, gyerekek! Jó van. Foglaljátok helyet. Gyere.
aztán tudjátok, hogy a karbantartó Zoli bácsi hova állt? Ő volt a legjobb fej az egész parlamentben. Gyerekek! Én azt a töltött káposztát betesztelném. Tudod mit? Én is! Jó, ki kérjük? Ki kérjük? Mindenki. Mindenki. Adogatom. Jó, csak úgy egy gombocka, jó? Maga méri. Azért ez az igazi magyarság, töltött káposztát, ami a parlament tetején. A halál árnyékának völgyében. És sajnálni magad, cefetű. Hát már, szlógatja az orrát. Megkínálhatjuk egy kis töltött káposztával? Köszönöm, ám mivel az égen átlátható belejes nap a tórával elhagyja a déli fordulóját. A magoz ételt már nem beszélünk. Ábi bácsi, ne leszik halutát! Hát vizé! Bocsánat, de hát ez egy hülyes. Köszönöm, Árpád ezért nem eszik este halutát. Köszönöm, nem az a fontos, hogy mikor, hanem hogy mit eszik. Hát töltött Árpád, ki sem adom hány másodperc, és nem lesz több lehetőség. Legyen. Na, no, hát nem bizony. Ám a rút hússal nem terhes ez éve. Van benne húsi. Eképpen hát előre. Most akkor nem eszik? Hús csola. Hát ez kurva vízes. Hát ezért te kapsz? Árpád vezér meg! Akkor éjjel hal. Ezt nem hiszem. Akkor jó étvágyat. Jó étvágyat. Jó étvágyat. Thank you.
hiába minden Károly. Magát úgy fogják számon tartani, mint egy elmebeteg tömeggyilkos. Persze, igen, mi meghalunk, de a maga robbantása az nem lesz más, mint az utolsó hang a nemzeti csend beállva. A lázadás egy utolsó értelmetlen moraja, amit elnyel az egyetértés. A mi egyetértésünk az igaz magyar egyetértés, Károly. Mindnyájan tudjuk, hogy hétfélkor az utolsó kő is a helyére kerül, és az országot minden irányból megvédi majd a nemzeti öntudatból épült fal. A maga robbantása, Károly, 10 év múlva nem lesz más, mint egy kihúzott sor a történelem könyvekből. Nemzeti csend. Bátyom. Ezzel vagytok elmerülni? Jézsi csendőrei. A béke ellenőrei, akik azon munkálkodtok, hogy más népeket a feledés homályába taszítva élősködjetek ezen a földön, betolakodók. Szeretnék békében meghalni. Nincs. Betolakodók, Károly. Magyarország, a magyaroké, benne van nevében. Magyar, igen. 1000 éve itt vagyunk. Itt voltunk 1500 éve, csak mi kiirtottatok, mint egy gyilkosak vagytok. De Károly, innen veszek egyetet. Komolyan, mindjárt meghal. Ez itt az avarok földje. Innen menekültök az urába és jogot formáltok rá, hogy ti uralkodjatok az egész Kárpát-medencét. A faszomat. De nem nyugszunk bele, lesz még Magyarország az avaroké. Az avarok, azok kik? Nomád népcsoport, akik a Krisztus utáni 6. században telepettek meg a Kárpát-medencében. De hát ki haltak? Mi kiirtottátok őket, de maradtunk még egy pár. Kiirtottuk őket? Na, vedd át a stílusát! Akkor így jártak! Két jó barát. Együtt isszák egymás borát. Hogy mondta Árpi bácsi? Ja, valahogy mondta. Kontfelőzte homlokkal figyelünk torzsalkodásnak, de eredőjét olyvásan értem, mint szamák jostoba. Hiszen ti mindnyájan magvaim vagytok. Kik szerető hittesen Abba címéjében fogadtatok. Erről beszélek. Magyar vég. Abba címom, hű hittesen, Abba! Na, hát ezt mondom, hogy... Kicsoda? Abacil. Játsztad? Mikor? Avar. Abacil. Ő itt lesen. Engem nem avar. Jó, kurva szára. Ez biztos? Amiképpen csillag, hogy ez így. De akkor... Árpi bácsi. Jó. Ki érti ezt? Jaj, de... Akkor minden magyar avar? Minden magyar avar. Oké. De minden? Minden. Mi? Mi? Most nem vagyunk magyarok? Nem tudom, Marvin, fogalmam sincs. Törzseink összeolvasanak. Tél nem folya. Ám de foly a bor, szól a dob, Fridjünk s népeink találkozás örömére. Nagy tüzet rakánk a Duna partján,
Ennek lángja megcsókolá ezeket, s ellátszik messze horizonton. És odahozza más népeket, Zorda földek tájairól. És a tűz körül együtt táncol. Zenge az ének, emberfaj ősdala, és eldalolák egymásnak minden keserves bánatunk. És könnyeink áradása tóválasz, eképpen született a Balaton. Keserédes vattáncunk a földet úgy ledöngöli, hogy lábunk nyomán az nagy alföld kopásítja porza fel. Éve csengőn, varázsunk, kacajunk a szikráival, a csillagunk. Látják a feleim? Attól magyar a magyar, hogy nem is egészen. Akkor miből épül a nemzeti öntudatból épült fa? Hát akkor nem nemzeti öntudatból. Akkor kb. Semmiből. Ami nincs. Most akkor nem épül? Mindig leomlik majd. Amikor a szkénében játszottuk azt az operettet. De mikor halunk meg? Hát, sose. Egyébként nekem nincs is kedvem meghalni. Beszív Károly katonát. Ez a Zoli bácsi! Tisztelt Zoli bácsi! Hello! Képviselő? Zoltán. Arra mentek kicsit közben. Karbantartó Zoli bácsi, hol tetszettem? Tessék elképzelni, az Árpád vezér kibasztott biztosítékot. Húzsad nép minden! Parlamentben nincs biztosíték. Sose volt. De karbantartó Zoli bácsi miért dolgozik itt? Hát én is azt kérdezi attól. Azt tetszik tudni a Zoli bácsinak, hogy meghalunk? Egyszer biztosan. És mi áradban, Zoli bácsi? Hát csak kiszoktam ülni, nézni ezeket az izéket. Miket a drónokat? Drónok harca. Szerintem fecskék. Nekem aztán mindegy, mik azok. De szabadok. Arra emlékeztetnek, amikor még pilóta voltam. A karbantartó Zoli bácsi volt pilóta? Hajjaj, 45-re. Bombáztuk az oroszokat. A bomba az nem játék. Mert az orosz. De az már régen volt. Emlékszem, egyszer olyan magasra felrepültem a felhők fölé, hogy egészben láttam az egész földet. És tudjátok, mi volt a legviccesebb?
Én nem. Az, hogy kicsi volt. Nagyon kicsi. Döntöttem el, hogy leszerelés után karbon tartó leszek a parlamentben. Nem teljesen szeretném mondani. Hát, hogy tudja, nézni az izéket. Akik tudom, rajtam nevetnek, mert kicsi vagyok. Kívánjatok még egy utolsó. Nem mondod. Már is eltettük. Jól áll? Igen, képviselő. Hol a Márta? Megöltem a Mártát. Hogy mit csinált, Jól áll? Lelöktem. De jó. Miért? Mert idegesített. Fú, csórikám! Fú! Gondoltam, már úgy is mi megy. De jól áll, mert azért ez akkor is bunkós. Vérét vettett tenvérednek. Magyar segben, magyar lófasz. Egyszer azt olvastam. Á, ne! Hallottam. A statisztikák szerint élete során legalább egyszer minden statiszta meghal. Rögtön jövünk már. Meleg vagyok. Megvan, Zoli bácsi, köszönöm! Kell szereznünk, kell egy ilyen izét! Izét? Egy ilyen galambot vagy tudod mindegy, egy izét! Ez most egy tervja, csikám! Valaki megfogja a kenyeret, beveszi a hón alá, és belekapaszkodik egy galambnak a lábába, de most... Nem értem, nem értem! A galamb elszáll az égbe a bombába! Ez az szuper! Úristen! Igen! És túléljük! Kivéve ugye? Persze azt, aki erre tudta a galambban. Hát akkor ez egy meglehetősen hülye ötlet, János. Mert halálos áldozatot követel. De hát úgyis meghalunk. Jó értem! Neves áldozat! Nem jó? Ki áldozza fel magát a hazáért? Ezen ne tudod, jó? Biztos nem. Akkor én sem. Nem, nekem vérüszönöm a galambottól. Nem, gyerekek, ezt nem várhatjuk el! Te Károly, megöltem a Mártát! János, én szeretlek. Én szeretlek, én. De mi most nem? Én is szeretlek. Én. Na jó. Károly.
Nem. Az én ötletem volt. Ez igaz. Ez majd előzi a csendet. Jó. Gyere, Léva. Semmit. Károly meg fog halni? Jó utat, Károly! Szükség nem azt kell ellenek idegen. Nincs határ!